Egy pillanat az élet. És bármikor megtörténhet. A baj. Ha a döntésed jelenteni a különbséget élet és halál között, mit tennél? Tedd próbára magad. És meglátod, hogy alkalmas vagy-e a túlélésre. Mit tennél? Dönts, vagy meghalsz. Vége mindennek. Íme a pamplónai bika futtatás Spanyolországban. 8 őrült napon át ezeket a hatalmas szörnyetegeket, főleg fiatal férfiakból álló lelkes tömegen hajtják keresztül az arénáig vezető, csaknem 1 kilométer hosszú úton. A többség számára ez vérpesdítő kaland, pedig a szűk utcákon súlyos, olykor halálos sérülések is előfordulnak. A mai bika futtatáson a friss diplomás Markus Wolf is részt vesz. Az elmúlt hetet hátizsákos európai utazgatással töltő ifjú titán készen áll arra, hogy próbára tegye férfiasságát. A bika futtatás a rakéták fellövésével veszi kezdetét. Az állatok 24 km per órás sebességgel robognak egyenesen az úgynevezett halálsarok felé. Ebben a brutálisan éles jobb kanyarban a futók rendszeresen feltorlódnak. Ezt Markus a saját bőrén is megtapasztalja, amikor hirtelen felbukik és a földre kerül egyenesen a feléje csörtető bikák lába elé. Most te jössz! Kösd piros kendőt a nyakad köré, és vedd át Markus helyét. Az imént kerültél földre a halálsarokban, a bikák pedig közeledtek. Te mit tennél? A. Hogy mesd a létfontosságú szerveidet, megpróbálnád rúgásokkal távol tartani a bikákat. B. Lábra állnál és egy kapuajba húzódnál. Vagy C. A fejedet védve hagynád, hogy a bikák átgázoljanak rajtad. Ezeket a tényezőket kell figyelembe venned. A földön fekszel egy szűk utcán, a hátad mögül pedig felbőszült bikák dübörgésének hangja közelít feléd. A bikák egyenként 1,5 méter magasak, és akár 600 kilót is nyomhatnak, ami 5 szumó birkózó súlya. A patáik össze-vissza csúszkálnak az utca burkolatán. De nem kell biztosan állni a lábukon, hiszen a fejükön 2 darab egyenként 30 centi hosszúságú szarv meredezik, amellyel bárkit felnyásalnak, aki az útjukba kerül. Ezekkel a fegyverekkel a fesztivál története során már 15 embert sebesítettek meg halálosan. Ha nem akarsz te lenni a következő áldozat, jól gondold át és hozd meg a döntést. A. Rúgásokkal próbálod távol tartani a bikákat. B. Meghúzódsz egy kapuajban. Vagy C. Hagyod, hogy átgázoljanak rajtad. Nos, te mit tennél? Ha félsz attól, hogy a hatalmas állatok eltaposnak, megpróbálhatod rúgásokkal távol tartani őket. A harcművészek is tanúsíthatják, hogy háton fekve, felemelt kézzel elég jól lehet védeni magadat harc közben. Habár a combizmok a test legnagyobbjai közé tartoznak, amelyek komoly súlyokat képesek megmozgatni, egy 600 kilós felét csörtető bikával szemben esélyed sincs. Ráadásul azzal, hogy felemeled a lábad, csak nő annak a valószínűsége, hogy a bika egyszerűen felnyársal. Ha ez történne, tehetetlenül kellene elszenvedned, ahogyan a több mint 1,5 tonnás 4 lábú izomtömeg végigvonszol az utcán. Ha
Ha tehát úgy döntesz, hogy megpróbálod félrerúgni az állatokat, akkor a bikafuttatás számodra bizonyosan halálos véget ér. Mivel szembeszállni esélyed sincsen a bikákkal, esetleg megpróbálhatsz talpra állni és megbújni egy kapualjban. De tényleg ez lenne a legjobb megoldás? Mivel egyszerre több mint 3000 ember próbál menekülő utat találni a kapualjakban és kisebb búvóhelyeken, nagyon hamar veszélyesen feltorlódik a tömeg, amibe a bika kedvére ronthat bele, egyenesen a közepébe. Ráadásul, ha pont akkor sikerül talpra állnod, amikor a bikák odaérnek, sokkal könnyebben eltalálható célpontot nyújtasz nekik. Ha úgy döntesz, hogy felállsz és egy kapualjba próbálsz húzódni, hamarosan a te véred festheti vörösre az utcát. Akkor tehát mit kellene tenned? Biztos megoldás persze nem létezik, de a legjobb lehet, ha hagyod, hogy a bikák átgázoljanak rajtad, miközben védeni próbálod a fejed. A bikákat a mozgás vonzza, és sokkal inkább a hömpölygő tömegre fognak összpontosítani, mint egy hozzád hasonló fekvő rendőrre. Néhány zúzódásra persze számítanod kell, de ez is jobb, mintha egy szarv nyársalna fel hátulról. Szerencsés esetben akár egy karcolás nélkül is megúszhatod. A bikák ugyanis van, hogy átugorják a földre került embereket, nehogy maguk is átessenek rajtuk. Ami Marcust illeti, szerencsés, hogy életben maradt. Nem csak elrúgni próbálta magától a rárontó bikákat, de egyenesen egy szűkös kapualjba zuhant be. Az egyik bika teljes sebességgel fel is öklelte. A combját átszúrta a bika egyik szarva, majd a csípőjénél mélyre fúródott, alig centiméterekkel kerülve el a combartériát. Habár csípőtörést szenvedett, teljesen fel fog épülni. A leckét viszont alaposan megtanulta. Védd a fejed és hagyd, hogy a bikák átgázoljanak rajtad. Ezt kell tenned, ha nem akarod, hogy vége legyen mindennek. Sikerült túlélned, hogy a bikák átgázolnak rajtad? A veszély még nem múlt ám el. Perceken belül ismét előáll a helyzet. Dönts, vagy meghalsz. Íme a Los Angeles folyó, amely az év nagyobbik részében szinte alig csörgedezik. A nagy esőzések hatására azonban hirtelen veszélyforrás alakulhat ki. Árhullámok. Hatalmas víztömeg zúdul le a hegyről, olykor 110 km/h sebességgel, olyan hirtelen, ami a városi építőmunkásokat is készületlenül éri. Los Angeles megyében évente átlagban 60-szor riasztják a mentőegységeket árhullám miatt. Ezúttal egy tinédzser fiú szorul segítségre, aki rosszkor volt rossz helyen. Ez egy életveszélyes helyzet. A mentőegység egyik tagja leereszkedik a folyóra. 5 méter, 3 méter, másfél méter, és megvan! Ám a folyó még nem végzett. A légi mentő elengedte, nem bírta megtartani. Dönts vagy meghalsz a Los Angeles folyó vizébe. Tehetetlenül viszi magával a sodrás. Egy tinédzser fiút ragadott magával a halálos árhullám. Iszonyatos látvány! Most vegyél egy nagy levegőt, és te is vesd bele magad a veszedelmes folyóba. Lássuk, megúszod-e élve. Úgy tűnik, elhagyta a szerencséje. Egy légimentő óvatosan leereszkedik a folyóra valamivel előtted, hogy megpróbáljon elkapni. 10 méter, 5 méter, másfél méter. Sikerül megragadnia. És megvan! De kicsúszol a kezéből. Ez volt a legbiztosabb esélyed a megmenekülésre. Innentől rajtad áll. Dönts, vagy meghalsz. Ott van! A víz teljesen elsodorta. Te mit tennél? A. Megpróbálnál a parthoz úszni, hogy könnyebben kimenthessenek. B. Igyekeznél megőrizni az erődet, és megpróbálnál lebegni a vízben. Vagy C. Megpróbálnád a fejeddel kormányozni magad, amíg biztonságban nem érsz.
Ezeket a tényezőket kell figyelembe venned. Egy árhullám ragadott magával. Csontig átfagytál, és egyelőre nem tudtak kimenteni a vízből. Centimétereken múlott! 40 km/h sebességgel sodor magával a jéghideg 10 fokos víz. Ilyen hidegben a végtagok teljesen elzsibbadnak, és 15 percen belül elveszíted az irányérzékedet. Pontosan ennyi ideje vagy a vízben. Ami még rosszabb, a városi vízmeder nem csak az esőt gyűjti össze. Háztartási gépek. Bevásárlókocsik. Sőt, komplett gépjárművek is sodródnak a betonmederben. A sok szemét könnyen halálos csapdát jelenthet, ha valamelyikbe véletlenül belegabajodsz. Ideje döntést hoznod. Három lehetőség van. Melyiket választod? A. Megpróbálsz a parthoz úszni. B. Lebegni kezdesz a vízen. Vagy C. A fejeddel kormányozod magad. Nos, te mit tennél? Ha közelebb akarsz kerülni azokhoz, akik menteni próbálnak, akkor megkísérelhetsz a parthoz úszni. Az úszás azonban komoly testmozgás, amihez energiára és izomerőre van szükség. Te azonban a kihűlés és a végkimerülés határán állsz. Minél jobban kifáradsz, annál hamarabb fogsz végleg alámerülni, vagyis a mentőknek kevesebb idejük marad rád. Sőt, még ha a mentőknek sikerülne is időben elérniük, ahhoz is túl fáradt lehetsz, hogy megkapaszkodj a mentőövben. Ha a part felé úszást választottad, rosszul döntöttél. Ha az úszás akkora erőfeszítést kíván, amibe akár bele is halhatsz, megpróbálhatod megőrizni a maradék erődet azzal, ha mozdulatlanul lebegni kezdesz a vízben. Ezt az életmentő technikát hajótörött tengerészek szokták használni, hogy megőrizzék az erejüket, amíg a mentésükre várnak. Az erőmegőrzés jó ötlet, ám arccal lefelé sodródva feladni a látást és az irányítást annál rosszabb. Főleg, ha belegondolsz, hogy 7 másodpercenként csaknem 100 méter távolságot teszel meg, és bármikor beverheted a fejedet egy úszótárgyba vagy egy betonhíd pillérbe. Vagy ami még rosszabb, lehet, hogy észre sem veszed a melléd bedobott mentőövet. Ha a vízben lebegést választottad, azzal végzetes hibát követtél el. Akkor tehát mit kellene tenned? Ha túl akarod élni a dühöngő árhullámot, a helyes megoldás, hogy a lábaddal menetirányba fordulsz, és a fejedet használva kormányként megpróbálsz biztonságos helyre sodródni. Ezt hívják átkelési szögnek. Először is, fordítsd a fejed a part irányába, és hagyd, hogy a sodrás a tested oldalának feszüljön, és a part felé tereljen. Majd nyújtsd ki a két lábadat magad elé, amivel félre rúghatod az eléd kerülő tárgyakat és tompíthatod az esetleges ütközések erejét. Ebben a testhelyzetben folyamatosan figyelheted a menekülési lehetőségeket, például egy keresztben kifeszített mentőkötelet. De fontos, hogy ne a két zsibbat fagyott kezedre hagyatkozz. A 40 km/h sebességgel áramló folyó négyzetcentiméterenként több mint 1 newton nyomást fejt ki rád, ami egy hatalmas betonkeverőt is képes magával ragadni. Ahhoz, hogy meg tudj kapaszkodni, a karoddal kell elkapnod a kötelet úgy, hogy az a két hónod alatt fusson végig, keresztben a mellkasodon. Ezzel a technikával a mentőegységek is könnyebben akadályozhatják meg, hogy az árhullám martaléka legyél. Elkapta! Megvan! Megvan a kötél! Ne felejtsd el a fejedet használni kormánylapátként. Ezt kell tenned. Kimentették a vízből! Ha nem akarsz meghalni.
Bár a haragos folyót is sikerült túlélned, egyelőre még nem pihenhetsz meg. Egy utolsó próbatétel még vár rád. Íme Chengdu, a nyüzsgő metropolis Kína szívében. Annyian élnek itt, mint New Yorkban, Los Angelesben és Chicagóban együttvéve. Eljött a nap, amikor bármiféle előzetes figyelmeztetés nélkül a természet szabadjára engedte pusztító dühét. Minden idők egyik leghalálosabb földrengésével döntve romba a várost. Átlagos hétköznap van Kína Chengdu nevezetű városában, amíg a várost hirtelen drámai nagyságrendű 8-as erejű földrengés rázza meg. A törésvonal mélyen a föld alatt húzódik, ahol két ellentétes földtömeg feszül egymásnak, egyre nagyobb nyomást kifejtve, míg végül az egyik oldal megcsúszik, 1000 atombombának megfelelő energiát engedve szabadjára. Ennek a 8 emeletes irodaháznak a dolgozóit földrengés és lezúduló törmelék formájában éri utol a katasztrófa. Az épület 2 teljes percen át brutálisan rázkódik, és kezd darabjaira hullni. Hamarosan össze fog dőlni. Itt az idő, hogy te is oda képzeld magad a gyilkos földrengés helyszínére. Te mit tennél? A helyeden maradnál és fedezéket keresnél. B. Egy ajtófélfa alatt keresnél menedéket. Vagy C. Futásnak erednél a legközelebbi kijárat felé. Ezeket a tényezőket kell figyelembe venned. Egy 8-as erősségű földrengés csap le rád az első szintjén egy 8 emeletes épületnek, amelynek a falai kezdenek összeomlani. A beton és acél odafent lassan megadja magát. Egy ekkora épület tömege a 15.000 tonnát is elérheti, ami kétszer akkora, mint egy haditengerészeti rombolóhajójé. Azt hihetnéd, hogy a földrengés zónába épített új épületek rázkódás elnyelőkkel rendelkeznek. Ám ilyenek beépítésére a mai napig meglepően ritkán kerül sor. Másodpercek kérdése, hogy az épület teljes egészében a fejedre omoljon. Döntést kell hoznod. A. Maradsz egy helyben és fedezékbe bújsz. B. Egy ajtófélfa alatt keresel menedéket. Vagy C. A legközelebbi kijárat felé iramodsz. Szóval, te mit tennél? Miközben az épület összedől, megpróbálhatsz a legközelebbi kijárathoz futni, hogy kijuss a szabadba. De vajon odaérnél időben? Az épület szó szerint darabjaira esik szét, a törmelék pedig csak úgy hullik a fejedre. Egyetlen betontömb 2 méter magasból lezuhanva azonnal képes eltörni a gerincedet. És nem ez az egyetlen veszély. Ahogyan a mennyezet és a fal összeomlik, felszínre kerülnek az elektromos vezetékek. Ha csak egyhez is hozzáérsz, amiben áram van, az könnyen szívmegállást okozhat. Próbálj meg a kijárat felé menekülni, és már is mozgó célpontként találod magad egy halálos akadálypályán. Ha a kijárat elérhetetlen és omlik rád a törmelék, megpróbálhatsz egy ajtófélfa alatt menedéket keresni. Ez a megoldás generációk óta közszájon forog. Azokból az időkből ered, amikor az épületeket jórészt kőből és vályokból emelték.
Akkoriban az ajtófélfák talán tényleg állva maradtak, miközben a téglafalak összeomlottak körülöttük. Napjainkban azonban az ajtófélfák már semmivel sem erősebbek, mint az épületek összes többi alkotó része. Ha egy ajtófélfa alatt keresünk menedéket egy összeomló épületben, azzal talán a saját sorsunkat pecsételjük meg. Akkor tehát mit kellene tenned? Ha túl akarod élni egy épület összeomlását, a legjobb, ha egy helyben maradsz, és megpróbálsz egy nagyobb bútordarab, például az íróasztalod alatt menedéket lelni. Az asztallap nem csak a kisebb törmelék daraboktól képes megvédeni, de annak az esélyét is megnöveli, hogy olyan helyen találjuk magunkat, amit a mentési szakemberek életmentő térszelet néven szoktak emlegetni. Egy nagyobb bútor azáltal képes biztonságos menedéket nyújtani, hogy emelőként tartja távol a leomló mennyezetet és a fal nagyobb darabjait. Amint a por leüllepedett, nézz körül, hogy látsz-e fémcsövet körülötted, amin egy beton vagy fémdarabbal SOS jelzéseket adhatsz le. A katasztrófamentők napokkal, sőt hetekkel azután is találtak már túlélőket, hogy egy épület összeomlott. Chengdu városában a rengés csaknem 5,5 millió épületet tett a földdel egyenlővé. Egy összeomló épületben nincs garancia a túlélésre. De ha helyes döntést hozunk, talán mégis elkerülhető a vég. Keresd fedezéket egy nagyobb bútor alatt, hogy elkerüld a halált.